Már csak pár pillanat és kezdődik a heti TV reggeli ébresztő műsora, a Pirkadat. Élőben a stúdióból jelentkezik Brajer Péter. A Pirkadat mai vendége... Szalai Bobrovetszky Vince, a miniszterelnöki hivatal civil ügyekért felelős államtitkár helyettese. Hosszú tájtel, nagyon sok tartalommal, és akkor kezdjük a legaktuálisabbnál. Minden nemzetnek szüksége van hősökre. Vannak hősök, akik nem egy nemzetnek, hanem több nemzetnek a hősei is lehetnek. Igaz, hosszú-hosszú késéssel, kimaradással. Valami történt. Valami, ami köszönhetőleg a Mazsök elnökének, köszönhető önnek, köszönhető a magyar kormánynak, a gyors reagálásának, és az izraeli hadseregnek, aki elküldte a katonáit, hogy emlékugráson vegyenek részt Hanna Szenes 100. születésnapjának az évfordulóján. Ön ezen a rendezvényen, a Honvédség palotájában mondott egy nagyon érdekes beszédet, egy történelmi beszédet. Olyannyira történelmi volt a beszéd, hogy ragaszkodott minden ponthoz és veszőhöz, és szokatlan módon nem fejből beszélt, hanem elmondta, itt mondom el nézőinknek, hogy aki erre kíváncsi, pénteken, nem a szokott időben, nem 1:30-kor, hanem 7:30-kor a Kossuth Rádióba, majd a Hagyad Izrael adásában szó szerint meg fogja hallgatni, de most egy televízió vagyunk. Most mondja el nekem, hogy mi volt ez a rendezvény, azt nem kérdezem, hogy mibe került, de mit jelent ez az oktatás területén, mit jelent a magyar nép lelkiismeretének, és mennyiben leszünk mi büszkék, büszkébek erre a zsidó lányra, erre az igazi magyar-izraeli hazafira. Mert én azelőtt is ezt mondtam, de most már úgy érzem, hogy van egy magyar megerősítés is a világnézetemen. Hát ugye először is arra hadd térjek ki, hogy miért nem fejből mondtam. Tehát az elmúlt 3 évben, amióta ezt a munkát csinálom, nagyon ritkán mondtam zsidó közösségi rendezvényeken beszédeket fejből. Maximum egy köszöntőt, vagy bármi ilyesmi. De amikor olyan beszédő volt szó, amikor a holokausztról emlékeztünk meg, vagy éppen most egy Szenes Hannáról, aki... ugye valóban egyébként Izraelben nemzeti hős, Magyarországon az emlékezete szerintem mostantól kezdően, legalábbis ami történt vele, az mindenképpen, hogy így mondjam, be fog gyűrűzni, tehát egyre inkább szerintem erről lesznek hírek, ez rendben is van így. Én magam egyébként a rendezvény előtt adtam egy rendkívül hosszú interjút ott a helyszínen, egy ilyen 15 perceset, csak ebben a témában a Neokonnak, ami majd egy film keretében fog lejönni. Tehát én ezeken a rendezvényeken mindig nagyon figyelek arra, hogy nehogy valami kimaradjon. És ezért olvastam föl. Ezt el is mondtam egyébként a közönségnek, szándékosan mondtam el, hogy ezzel tompítsam annak az élét, hogy egyébként fejből jobban szeretek beszélni, és talán jobban is tudok előadni fejből, mint papírból. Szerintem ez nagyjából sikerült, de nyilvánvalóan, amikor az ember ott áll, tényleg ott volt 50 izraeli katona, tábornokok, stb., reflektorfény, lehet, hogy nem sikerült mindig a megfelelő hangütést eltalálni, de én azt gondolom, hogy az üzeneteket sikerült átvinni. Nagyon kedves, hogy azt mondta, hogy történelmi beszéd, ezek szerint tényleg sikerült átvinni egy-két üzenetet. Valóban a lényeg az volt, amit itt a média is idézett, hogy Magyarországon nem fordult elő, hogy soha többé nem fordult elő, hogy bárkit vallási, etnikai, nemzetiségi és egyéb más alapon üldözzenek, és én azt gondolom, hogy ezt kellőképpen megjelent, mondom, a média beszámolóiból is, ez volt nagyjából a lényeg. Ugye Szenes Hannának az életútját nagyjából ismerjük, itt Magyarországon nyilasok végezték ki, egy misszióban vett részt brit ejtőernyősként, elkapták még egyébként a sztójai kormány idején. Ők nem végezték ki, a nyilasok később novemberben, 40 novemberében megölték őt. 23 éves volt, ugye most született szinte 100 éve, tehát pontosabban szinte napra pontosan 100 éve született. Nagyon szép versei voltak, a naplója az betegszik, hogy így mondjam, talán Anna Frankéval, tehát minden esetre irodalmi értékű. Ezek olyan dolgok, amikre meg kell emlékezni, hiszen egy magyar tudatú
asszimilált zsidó családba született hölgyről van szó, akinek tragikusan ért véget az élete, és ez a tragédia az egész második világháború végi tragédiánknak egyik lenyomata. Minden esetre én az aktuál politikát és a történelmet előszeretettel szoktam összehasonlítani. A két nép közötti együttélés, a két nép közötti barátság és rokonszenv az nem ma kezdődött. Hiába próbálják ezt ilyen vagy olyan miniszterelnökökre ráhúzni, a magyar zsidóság szerves része a magyar történelemnek és a magyar népnek. Tartozunk még egy hőssel, aki ugyancsak Hanna Szenessel ugrott, de ezzel majd egy későbbi időpontban fogom szekálni, mert adjuk meg mindenkinek a tisztességet. Hanna Szenessről még azt kell tudnunk, hogy az egyik verse, amit megzenésítettek, tulajdonképpen olyan, mint Izrael második himnusza. Hisz a Kotelnél, a Siratófalnál, amikor a katonákat avatják és leteszik az esküjüket, ezt éneklik. És mindenki tudja szerte a világon, hogy ő egy magyar hős. Így most egy történelmi adóságot sikerült helyrehozni, és nem minden nap történik meg egy politikussal, aki szolgál, hogy egy ilyen történelmi eseményen részt vesz. Ehhez gratulálok, arról nem is beszélve, hogy Szabó Gyurival együtt sokat dolgoztak azon, hogy ezt a pénzt is előteremtsék. Igaz, az izraeli hadsereg 1 millió sekelt áldozott a magára a katonák reptetésére és az ugrásra, más országokkal is együttműködünk, és ezzel tulajdonképpen a két országnak az igaz kapcsolataira is rá tudtunk világítani, amire most nagy szükség van. Ez így van. Én azt gondolom egyébként, hogy ugye beszéltük a két ország kapcsolódásáról, ugye a jelenlegi izraeli kormányban nem is tudom, 3 magyar származású vezető politikus van, tehát miniszteri székben. Akinek ajkában töretlen a magyar nyelv. Így van, tehát ez is ott van, az is ott van, hogy bár volt kritika ezzel az egész ejtőernyős ugrással kapcsolatban, azt hiszem talán egy rokon nehezményezte azt, hogy az izraeli hadsereg a magyar hadsereggel együttműködik, de az izraeli hadsereg vezetői ott a helyszínen is elmondták nekem, hogy megkérdeztem, hogy ez őket most mennyire érzés, mennyire izgatja, és ők azt mondták, hogy őket egyáltalán nem izgatja, nem kell ezzel foglalkozni. Ők örömmel jönnek, mert egyrészt kötelesség, másodszorban úgy érzik, hogy ez fontos történelmi okokból, és hát látható az, hogy a két ország között azért az elmúlt időszakban, azt mondja, az Orbán kormány idején, most számoljunk 2010-től, nagyon komolyan elmélyült a kapcsolat, és ma már én azt gondolom, hogy Izrael biztosan egyedül Magyarországra számíthat az unión belül, amikor olyan rezolúciók születnének, amiket egyébként mi jó lelkiismeretünkből adódóan sem tudunk támogatni. Beszéljünk egy kicsit a tárcájának a központi témájáról, a civil szervezetekről. Igen. Annál nagyobb bátorság nincs, amikor egy ember valamilyen hibát követel, és akár bírósági, akár, de végül is ezt korrigálja. Mi történt a civil szervezetekkel? Ezentúl nem kell abszolút megjelölni, hogy honnét kapták a támogatást, idézve a bibliai rendeleteket, hogy ha jót teszel, ne tudják, hogy kivel tettél jót, a lényeg, hogy jót tegyél. De napjainkban, amikor a terrorizmus dühöng szerte a világon, azért tudni kell, nem véletlen, hogy a bankba az ember több készpénzt ad föl, vagy vesz föl, akkor mindenféle papírokat ki kell tölteni. Tehát, hogyha egy ismeretlentől nagyobb összeget kapunk, és ez így nem a civil ellenek beszélek, de néha fontos az, hogy tudjuk, hogy ki miért, ki től mit. Igen, hát ezt a részt, ugye hát nyilván pontosan hallottam, amit Gulyás miniszter úr mondott erről, ezt valóban úgy látszik, egy kicsit benéztük, tehát, és szerintem az a helyes egyébként, hogyha ha az ember valamiben téved, akkor azt mondja, hogy oké, okay, akkor korrigáljuk, tehát nem elkezd más irányba csapkodni, hanem azt, hogy korrigáljuk. És én azt gondolom, hogy ez így helyes. Ettől függetlenül azért hozzá kell tenni, hogy a civil szervezetek azt a részét nem úszták meg a történetnek, hogy
hogy pontos számviteli beszámolókat adjanak, tehát minden azért el kell tudni az világos, számolni, de az adományozónak a kiléte az egy másik kérdés, ez valóban egy... Ez egy másik opera. Az egy másik kávéház, vagy opera, vagy ahogy hívjuk, tehát, de ezzel a történettel, tehát azzal, hogy egyébként alaposan el kell számolni mindennel, azon nem változik semmi sem, tehát nézze, hibáztunk, korrigáltuk, szerintem ez így helyes. Ez így helyes, és ez egy bátor lépés, amikor az ember képes korrigálni. Köszönjük szépen a dicséretet. Nem akartam megdicsérni. Hátra van 3 perc és 27 másodpercünk, ezt szeretném felhasználni. Meg kellett volna, hogy szülessen a norvég alappal, illetve a norvégokkal a megállapodás. Itt egy hatalmas tévhit van, a norvégok nem jót tesznek, hogy nekünk valamilyen juttatást adnak. Ők szerves részei, nem tagjai az Európai Uniónak, hanem élvezik az Európai Unió vívmányait, ezért cserébe ők létrehozták a norvég alapot. Most mi történik? Addig, amíg nincs megállapodás, addig ohne norvég pénz? Igen. Tehát alapvetően az a helyzet, hogy nyilván beszélünk egymással a színfalak mögött, de ez nem az én feladatom, tehát ezt az Európai Uniós pénzekért, forrásokért felelős államtitkárság végzi. Mert tulajdonképpen ez egy európai forrás, csak a civileknek megy. Igen, tehát úgy volt az eredeti tervezet szerint, az volt az elgondolás, hogy a civil konzorciumban meg tudunk állapodni, de nem tudtunk egyelőre. Nyilván vissza lehet ülni a tárgyalóasztalhoz, tehát hogyha ebben meg tudunk állapodni, akkor a fejlesztési pénzek is jöhetnek. Az egyik ugye egy kisebb dimenzió, egy körülbelül 3,5-4 milliárdos, a másik pedig 80 milliárdos. Az nem kis pénz. Nem kis pénz, ez kétségtelen, de nekünk is voltak azért komoly elvi fenntartásaink, illetve problémáink. Nyilvánvalóan nem véletlenül nem született meg ez a megállapodás. Én látom azt, hogy mindenki mindent ránk próbál kenni, de tekintettel arra, ezt hogy... minden kormány már megszokta, hogy a... Mi tudjuk, hogy mit miért csináltunk, és de tekintettel arra, hogy nincsen még minden kő elhajítva ebbe a témában, én ennél többet erről a részről nem szeretném. Értettem, mondani. Akkor ezt a témát... De nem, de egyébként ez fontos, hogy van még egy fontos témánk. Milyen része volt önnek abban, hogy 1000 különbséget téve a hasonlatért, de a Sip utcába felszállt a fehér füst, és a különböző zsidó szervezeteket sikerült egy asztalhoz ültetni? Semmilyen szerepe nem volt benne. Tehát és a magyar kormánynak egyáltalán nem volt benne semmilyen szerepe. Itt is, de ez egy megkönnyebbülés, nem? Hát én örülök neki, én is mondtam, talán nem is tudom, önnek mondtam el, 2 hete, vagy nem tudom, hogy költett. Az, hogy a zsidó szervezetek leülnek egymásra tárgyalni, én szerintem egyébként a világ legnormálisabb dolga kellene, hogy legyen, de ez valamiért az elmúlt években nem történt meg. Mi magunk semminek nem örülünk jobban, mint az, hogyha ők közvetlenül egymással beszélgetnek, és meghatározzák egymás között, hogy mit szeretnének. Mert különben állandóan ránk projektálódik a probléma, amiben egyébként nem vagyunk kvázi vétkesek, ők sem azok, de ugye itt forrásbiztosítás, felújítások, programok, stb. És mindig a keresztüzében voltunk ennek az ügynek. Most ők leültek egymással beszélgetni, én szerintem ez jó, és látok sok pozitív jelet itt is, ott is. Mi ennek tényleg csak szívből örülünk. Bízunk benne, hogy a pápával szeptemberben esedékes találkozón is összefogva fogják képviseltetni magukat. Kedves nézőim, az elmúlt szűk negyed órában Szalai Bobrovicki Vincével próbáltam megbeszélni az aktuális eseményeket. Bízom benne, hogy sikerült, és buzdítom önöket, hogy pénteken este 7:30-kor még az ünnep beállta előtt, az időváltozás ideglenes csak az olimpia idejében, a 13:30-es műsorsáv átmegy 7:30-ra, ott is hallgassák meg Szalai Bobrovicski Vince az eseményen elmondott beszédét. Köszönöm, hogy velünk volt. Köszönöm szépen. Mielőbb visszavárjuk. Előzetesek is már is következik. Vékely Imre, a KDNP országgyűlési képviselője, a parlamenti ima reggeli vezetője és alkotója. Tartsanak velünk!